Sziasztok! Ma az egyik leggyakoribb befektetési formát, azaz a kötvényeket ismerhetitek meg. Ez az az eszköz, amelyet azoknak javasolnak, akik vagy alacsony közepes kockázati szintű eszközt keresnek a portfóliójukba, vagy éppen egy középtávú megoldást szeretnének. Ahhoz viszont, hogy tud használni, nem árt, hogyha tudod, hogy mi is ez. Így legelőször nézzük meg azt, hogy mi a kötvény. A kötvény hitelviszonyt megtestesítő forgalomképes okirat. Eddig ez jó, csak kérdés, hogy mit jelent. Ez nem más, mint amikor a bankhoz hasonlóan kölcsönadsz a kötvény kibocsátójának. A normál banki hiteltől annyiban tér el, hogy egyrészt bárki megvásárolhatja a kötvényt, így bárki lehet hitelező, nem csak a bank. Másrészt itt a szükséges összeget nem egyetlen pénzintézet, esetleg egy kisebb csoportbank adja össze, hanem nagyon sok befektető. Harmadrészt pedig, hogyha találsz vevőt, akkor a kötvényt értékesítheted futamidő lejárata előtt. Következő lépésként nézzük meg a kötvénnyel kapcsolatos alapfogalmakból a fontosabbakat. A kibocsátó, hiszed vagy sem, az, aki a kötvényt kibocsátja. Ez a szereplő magánszemély nem lehet. Mindenképpen vagy egy vállalkozás, vagy éppen maga az állam, esetleg valamelyik nagyobb önkormányzat tölti be a kibocsátó szerepét. Az előbbiek kibocsátásából lesznek a vállalati kötvények, az állami kötvénykibocsátásból pedig az állampapírok. A névérték az az összeg, amely a kötvényen szerepel. Ennek az összegnek a lejáratkori visszafizetését vállalja a kibocsátó, valamint kamatot is erre az összegre számol. A kupon a kötvény után fizetett kamatláb. Ezt éves mértékben adják meg. A lejárat az a dátum, amikor a kötvény lejár, tehát amikor a kibocsátó a kötvény névértékét az aktuális tulajdonosnak visszafizeti. Felteheted a kérdést, hogy ha van bankhitel, akkor mégis minek kellhet a kötvény? Vannak olyan esetek, amikor a kötvény kibocsátójának nagyon sok pénzre van szüksége, akár egy konkrét cél, akár általános amolyan szabad felhasználású tőkeigény miatt. Ez legkézenfekvőbb, hogyha egy bankot vagy bankok egy csoportját kéri fel, hogy hitelezzék meg számára ezt az összeget. A bankok kockázatviselési hajlandósága viszont limitált, még egy nagyon jó minősítésű ügyfélnek sem feltétlenül adnak egy bizonyos összegnél többet. Ha az amúgy jó beruházás még úgysem valósulhat meg, hogy több bank összefog, akkor lépnek képbe a befektetők. Ekkor nem egy-két hitelező ad nagy összeget, hanem sok kicsi keveset. Ezzel a befektetők is jól járnak, és a kibocsátó célja is megvalósul. Következő lépésként fussuk át, hogy hogyan működik a kötvény. A kötvény jegyzésekor a kibocsátó meghatározza, hogy miért és milyen feltételekkel bocsát ki kötvényt. Ez alapján te el tudod dönteni, hogy adsz neki erre a célra bármekkora összeget is. Ha igen, akkor a kötvény kibocsátója vállalja feléd, hogy a névértéket, valamint annak előre meghatározott kamatát a megjelölt időben és módon megfizeti. A kamatfizetés általában évente szokott esedékes lenni, azaz a névérték után minden évben kaphatsz valamekkora összeget. A kamat mértékét viszont 3 különböző módon is meghatározhatja a kibocsátó, te pedig ennek megfelelően fogsz pénzt kapni. A kamat mértéke lehet végig fix. Ekkor évente mindig ugyanazt az összeget fogják neked kifizetni, valamint lejáratkor természetesen megkapod a névértéket is. A kamat lehet változó, ekkor köthetik valamilyen külső tényezőhöz. Például mondjuk az infláció plusz 1%-hoz, de lehet például olyan dolgokhoz is kötni, hogy az idő előre haladtával egyre nagyobb mértékű kamatot fizetnek, azaz indexálják a kamatozást. A kamatozás egy speciális módját valósítják meg a diszkont értékpapírok. Ekkor nem kapsz kamatot, viszont a névérték alatt történik a kibocsátás, azaz kezdetben olcsóbban kapod meg. Ekkor a kibocsátáskor kifizetett összeg és a lejáratkor megkapott névérték közötti különbség a te hasznod. Nézzünk meg néhány érdekes dolgot a kötvényekkel kapcsolatban, amivel mindenképpen jó, hogyha tisztában vagy, még mielőtt befektetsz. Kezdjük a kapcsolódó jogokkal. Egy vállalkozásnál a tőkebevonás történhet részvények és kötvények kibocsátásával is. A kettő akár egyszerre is történhet. Részvényesként te tulajdonos vagy, azaz a vállalkozás bizonyos mértékig a tied. Ugyanúgy, mint bármely más tulajdonoddal, rendelkezhetsz is vele. Mivel a kötvény hitelviszonyt testesít meg, így nem szólhatsz bele a vállalkozás irányításában akkor sem, ha amúgy jelentős összeget fektettél be. Azaz a kötvényekkel hitelezői jogok járnak, tulajdonosi jogok nem. Cserébe viszont igényt tarthatsz a kamatfizetésre akkor is, ha az adott cég éppen nem fizet osztalékot. Természetesen, hogyha tulajdonosi jogokat is szeretnél a vállalkozásban, akkor semmi nem zárja ki, hogy akár ugyanannak a cégnek megvedd a részvényeit és a kötvényeit is.
Az adós besorolás, azaz a kibocsátók értékelése szintén egy érdekes kérdéskör. Nyilvánvaló, hogy ha már a kötvények mellett tetted le a voksodat, akkor szeretnél minél magasabb kamatot kapni a befektetésed után. Azt viszont ne feledd, hogy a magasabb kamat magasabb kockázatot is rejt magában. Ennek a kockázati szintnek a mérését mutatja az adós besorolás. A kötvénykibocsátó cégeket és államokat hitelképesség szempontjából évente értékelik. Több adós minősítéssel foglalkozó cég is van, a Moody'sról vagy éppen a Standard & Poor'sról már biztosan hallottál. Ők azok, akik az eddigi gazdálkodás alapján megmondják a kibocsátóról, hogy mennyire működik stabilan. Természetesen hibátlan rendszer nincsen, ők is tévedhetnek, vagy éppen jöhet egy olyan előre nem látott esemény, amely borítja a papírformát. Minden esetre neked, mint befektetőnek megéri komolyan venni azt, amit mondanak. Igaz ugyan, hogy egy gyengébb kibocsátónál magasabb kamatot kaphatsz, ha viszont csődbe megy, akkor nemhogy nem kapsz magasabb kamatot, lehet, hogy még a tőkédet sem látod viszont. Egy alacsonyabb kamatot kínáló, kiváló minősítésű, háromás kibocsátóknál igaz az, hogy a kibocsátást követő 10 évben 1000-ből átlagosan 1 megy csődbe. A 3C-snél, azaz alapvető kockázatokkal rendelkezők közül ez minden másodikat érinti. Ez igaz a vállalkozásokra és az államokra egyaránt. Elvégre létező fogalom a vállalati csőd mellett az államcsőd is. A harmadik a benchmark. Az eddig elhangzottak után valószínűleg felmerül benned, hogy rendben van, hogy magasabb a kockázatod, de mihez képest? Magasabb kockázat utáni többlethozamot valamihez viszonyítani szükséges. Erre jó a benchmark. Ez általában a hazai devizában, azaz ide-haza forintban kibocsátott állampapíron elérhető hozamot jelenti. Ehhez viszonyítják a többi forint kötvény hozamát. Ha eldöntötted, hogy befektetési portfóliódban jó helye van a kötvényeknek is, akkor több módon is hozzájuthatsz. Az első és legkézenfekvőbb, hogy kibocsátáskor, azaz a kötvény jegyzésekor jelzed vételi szándékodat. A jegyzési időszak lezárultával pedig, amennyiben az sikeres volt, megkapod a kötvényedet. Ekkor vagy a névértéked, vagy a diszkontértékpapír esetén a diszkontértéket fizeted ki. Mivel a kötvény forgalomképes értékpapír, így a hozzájutás második módja, hogy a már kibocsátott kötvényt veszed meg valakitől. Ezt hívják másodlagos piacnak. Ekkor már az aktuális árfolyamon fogod megvenni a kötvényt, ami el fog térni a névértéktől. Az éppen aktuális árfolyamot befolyásolja több tényező is. Olyanok, mint például a következő kamatfizetésig mennyi idő van még hátra, a lejáratig hány év van még hátra, illetve milyen egyéb befektetési lehetőségeket lehet elérni éppen akkor. A kötvénybefektetés harmadik módja, hogy kötvényeket is tartalmazó befektetési alapba fektetsz. Ekkor természetesen nem fogsz kapni kamatot, viszont egyetlen lépéssel több kötvénybe is fektettél pénzt. Ezáltal a kockázatodat csökkentetted. Ha már szóba kerültek a kockázatok, nézzük át ezeket is. Ugyanis, mint minden befektetésnek, a kötvényeknek is vannak rizikói. Az egyik legfőbb kockázat a kibocsátói kockázat. Bár a kötvény névértékének visszafizetését a kibocsátó vállalta, ha likviditási gondokkal küzd a lejáratkor, akkor kérdéses, hogy mikor tud téged kifizetni. Ha csőd miatt megszűnik létezni, akkor te futhatsz a pénzed után. A második legfőbb kockázat a kamatláb kockázat. Minél hosszabb hátralévő futamidővel, azaz durációval rendelkezik egy kötvény, annál érzékenyebben reagál az árfolyama a jegybanki kamatláb változására. Az idő előre haladtával a névérték és a piaci érték egyre inkább közelíteni fog egymáshoz. Ha még hosszú idő van a lejáratig, akkor a kamatláb változásra a következőképpen fog reagálni. Amennyiben a piaci kamatláb a már rögzített kötvényed kamatlábához képest alacsonyabb, akkor a kötvényed felértékelődik, tehát magasabb lesz az árfolyama. Ha a piaci kamatláb a te saját kamatodhoz képest magasabban fog lenni, akkor leértékelődik a kötvényed. Az árfolyam kockázat a harmadik kockázat, amire mindenképpen szükséges figyelned. Ez 2 ponton is fog téged érinteni. Természetesen nem csak forintban tudsz kötvényt vásárolni, hanem bármilyen más pénznemben is, valamint ha befektetési alapon belül vásárolsz kötvényt, akkor nagy valószínűséggel lesz közöttük külföldi vállalati kötvény is. Az árfolyam kockázat elsődlegesen a forint és a deviza árfolyama közötti eltérésekor érint téged. Ebben az esetben a névérték a kibocsátó saját pénznemében van nyilvántartva, azaz mondjuk euróban vagy dollárban. Te viszont jellemzően forintban fogsz fizetni ezért.
Ha a forint árfolyama jelentősen elmozdul a vételi árfolyamhoz képest, akkor az a te hozamodra vagy pozitívan, vagy negatívan fog hatni. A másik pont leginkább csak akkor fog téged érinteni, ha a kibocsátó céget jelentősen leminősítik. Ekkor a befektetők egy része keres egy biztonságosabb megoldást és eladja a kötvényt. Nem csak ők dönthetnek így, hanem az adott cég papírjait megvásárló befektetési alapok a befektetési politikájuknak megfelelően adott esetben árfolyamtól függetlenül kötelezően eladják a leminősített cégek papírjait. Ez pedig jelentős árfolyamveszteséggel járhat. Az, hogy számodra mi a jó megoldás ilyenkor, azt innen nem tudom megmondani. Dönthetsz te is úgy, hogy nem vállalod a kockázatot, és akár veszteséggel is, de értékesíted a papírokat. De ha bízol a cég stabilitásában, akkor dönthetsz a kivárás mellett is, hát ha helyreáll a világrend, és a következő éves értékelésnél már mást fog mutatni a kép. Ha még több bizalmad van az adott cég mellett, akár alacsony árfolyamon vásárolhatsz is. Ekkor ugyanis névérték alatt fogod megkapni a kötvényeket. Lejáratkor a névértéket kapod meg, és a kamatot is a névértékre fizetik. Azaz, hogyha talpon marad a cég, akkor az elérhető hozamod ezzel nő.